hanem amint megvan írva. Amiket szem nem látott, fül nem hallott, és embernek szíve meg se gondolt, amiket Isten készített az őt szeretőknek. But as it is written, eye hath not seen, nor ear heard, neither have entered into the heart of man, the things which God hath prepared for them that love him. Erről az igéről nem tudok prédikálni. I cannot preach more about that verse. Nincsen hozzá emberi, hogy is mondjam, agyi képessége. There is just no human way to conceptualize this in my mind or go beyond that. Bármit mondanék, Whatever I were to say, Jézus azonnal hozzátenné, Jesus would immediately add, ennél sokkal több, much more than that, ennél sokkal szebb, much more beautiful than that, ennél sokkal jobb. much better than that. Hiába szoroznám be milliókkal, amit én elképzelek, Even if I multiplied it by millions, my imagination, az Úr mindig hozzátenné, az semmi. the Lord would still add, that's nothing. Csak gyere ide, Just come here. megmutatom én, hogy meglepetést tudok okozni. I will show you that I can make a surprise for you. Egy vallomással tartozom nektek. I have to confess something to you. Gyerekkoromban, fiatalkoromban hallottam prédikációkat az Isten országáról. When I was young, I was a child, I heard sermons about heaven, the kingdom of God, És mindegyik valahogy így szól. and all of them sounded something like this. Amikor megérkezünk majd a kapuhoz, When we reach that gate, testvérek, két dolgot fogunk kapni. brothers and sisters, we will receive two things, Koronát, a crown meg egy aranyhárfát. and a gold harp. És engedhetjük egészen egy örökké valóságban. And you can play that thing for all eternity. Ha hazamentünk, azt mondtam a szüleimnek, When we went home, I said to my mom and dad, én nem akarok oda menni. I don't want to go. Hát az számomra egy unalmas ország lenne. Because to me it sounds boring. Elmondtam nektek, nem vagyok muzikális. I've told you I'm not very musical. És ha jól olvasom a profétaság lelkének az írásait, And if I read the spirit of prophecy correctly, akkor Isten az örökké valóságban azokat az ajándékokat fogja tovább fejleszteni, amik már léteznek az életünkben. then I think that Jesus will continue to grow and nourish and nurture some of the gifts that he has already blessed us with on this earth. Szívesen énekelek abban a nagy kórusban. I'm happy to sing in the big choir. De sokkal halkabban, mint a szesztászor. But much quieter than Slowly Sestak. Nekem nincs jó hangom. I just don't have a good voice. Hát, ha én most egy szólót énekelnék, If I were to sing a solo now, ti idő előtt hazamennék. you would leave before it's time. Egyszerűen a Jóisten úgy döntött, hogy ezt az ajándékot nem adja nekem. Simply said, the Lord just chose not to give me that particular Tehát a gift. hárfa pengetés az engem nem vonz az Isten országába. So basically, strumming a harp has no lure for me. De az, hogy az Úr Jézus leül és a megváltási tervet elmondja szebben, mint az emósi tanítványoknak, But the thought of Jesus sitting down and describing even more beautifully this plan of salvation as he did for those two disciples on the road to már most Emmaus. csomagolnék és indulnék. Oh, I'd be packing my suitcase and heading over there. Sose felejtem el Mark, amikor kb. 2,5-3 éves volt. I'll never forget when Mark was about 2.5, 3 years old. Már akkor egy ilyen építész veszett el benne. There was a construction builder type of person lurking in. Tudjátok, ezeket az építő kockákat rakosgatta, és gyönyörű várakat, meg épületeket készített belőle. You know how they have those Legos and building blocks? He would create beautiful buildings from these. És egyszer rám nézett, és azt mondja, apa, One day he looked at me, he said, Dad, a mennyországban lesz Lego. Dad, are there going to be Legos in heaven? És mit mondasz egy gyereknek? So what do you tell a young child? Tehát azt kell mondani, hogy a mennyországban szebb Legók lesznek, mint ezen a földön. And I had to say that the heaven is going to have even more beautiful Legos than anything you can find Tehát here. valószínű, hogy arany, ezüst és különböző drágakövekből készített Lego lesz ott. Oh yeah, there'll probably be gold and silver and special gemmed Legos there. És az Úr Jézusnak lesz ideje leülni a gyerekekkel és játszani. And Jesus will have time to sit down with the children and sit there and play and build. Rám nézett a fiam, és azt mondta, My son looked at me and said,
Jól van, apa. Okay, Dad. Az egy jó hely, az a mennyország. That's a good place, that heaven. Testvéreim, képzeljétek el azt az új földet, amit az Úr Jézus alkot. Brothers and sisters, imagine that new earth that Jesus is preparing. Képzeljétek el az összes lelkipásztort ott munkanélküliként. Imagine all those pastors unemployed up there. Nem lesz kinek prédikálni. They'll have nobody to preach to. Mi csak ott figyelünk és hallgatunk. We'll just sit there and listen. Ellen White azt írja, Ellen White writes hogy a fiatalok tanuljanak, tanulmányozzák a tudományos dolgokat. that young people should learn and study great subjects, Főleg a természettudományi dolgokat. especially the subject of nature. Mert ott majd az Úr Jézus tovább fogja fejleszteni azt az ismeretünket. Because then once they reach heaven, Jesus will just expand and grow on whatever knowledge we have gained here. Az itt kiforrott jellemünk alapján kapunk feladatokat az örök életben. And based on the character that we have formed here on this earth, God will then continue to expand and expound on these in heaven. És minden szombaton Isten tiszteletünk lesz. And every Sabbath will be a worship service. Isten dicsősége beragyogja az egész életünkre. God's glory will shine through everything. Amiket szem nem látott, What I have not seen, fül nem hallott, nor ear heard, és az ember korlátolt elméje nem tudott még kigondolni. nor entered into this very limited mind and heart of man. Olyat készített Isten számára. That is what God has prepared for us. Hányan ismeritek Whitley Phipps testvért? How many of you know Whitley Phipps? Brother Whitley Phipps? Ő az egyik legjobb barátom itt az Egyesült Államokban. He's one of my best friends here in the United States. És ahogyan tudjátok, itt korábban elmondtam,